Önnek is álmatlan éjszakái vannak, mert nem tudja, hogy a ház előző tulajdonosa mit hagyott a kertben. A kutyája is nagyobb sikerrel jár egy ártatlan éjszakai ásással, mint maga. 24 órából 48-at kint tölt a szigeten, mert abban reménykedik, hogy majd ma fogja kiásni a jövőjét. Ez mind a múlté, ugyanis megérkezett a Fémdetektor 2000 a Mutyi Teleshop kínálatába. Fogd már be, hülye zseka! A Fémdetektor 2000-rel megkönnyítheti mindennapjait, mivel tökéletes elfoglaltságot biztosít önnek és az egész családjának. A Fémdetektor 2000 ideális minden terepre. A hosszú detektortestnek köszönhetően nem terheli meg a hátat, ezért hosszan tudja keresni a föld alatt rejlő kincseket. Mi van? Jézusom, mit csinálsz? Ne rángass már! Hülye zseka, engedj el! A Fémdetektor 2000 a lekerekített Mutyi mágneses tárcsának köszönhetően megérzi a legapróbb fémtárgyakat is a földben. Mondja már el nekem, kedves Máté Péter, hogy is kell elképzelni ennek a Mutyi mágneses tárcsának a működését, hogy a nézők egy kicsit nagyobb betekintést nyerjenek ennek a gépnek a működésébe, amíg én is szenvedek bilincsel a csuklómon. Kedves Laura, a Mutyi, azaz a mágneses univerzális tyúklábminta egy olyan technológia, ami piacvezető az összes fémdetektorral szemben, ami a piacon kapható, ezért is képes mindent kimutatni, ami a földben rejtőzik. Ez a Mutyi technológiás mágneses tárcsáknak a titka. És Máté Péter, mi alapján tudja meg a Fémdetektor 2000-et használó, hogy jó úton halad és van valami a közelében? A Fémdetektor 2000 rendelkezik egy 7.1-es hangsugárzó rendszerrel, amit ha egy fémtárgy közelében jár, akkor szaporább csipogással jelzi, hogy jó úton járunk. Ez egyszerűen hihetetlen, de amúgy levehetnéd már rólam azt a rohadt bilincset. Ezzel biztosan sokkal egyszerűbbé válik egy egyszerű felhasználónak a feladata. Ja, köszi szépen, Máté Péter, mindig meglepődök, hogy van olyan zseka, aki képes értelmes, egybefüggő mondatokba beszélni. Így tök egyszerűvé válik a Fémdetektor felhasználók feladata. Így igaz, Laura, teljesen igaza van. Ja, kedves nézőink, nézzünk már meg pár véleményt azokról a felhasználókról, akik először tették rá a kezüket a Fémdetektor 2000-re. Na vissza a bilincsbe. Micsoda? Ez egy beperelem, hülye zseka, engedj el! Ehi, lanajba! Stoarele strălucește din două. Ce puțin am un țigar? Este timpul să lucrăm puțin. Nu are niciun sens întreaga chestie. Pe scurt, am găsit doar prostii până acum cu asta. Nu are niciun sens întreaga Életem legjobb chestie. döntése volt a termék megvásárlása. Am Ennél găsit jobbat doar nem is találhattam prostii volna. până acum cu asta. Ez a piacon most a legjobb. Hű. Ez nagyon kafa. Can I be honest? A termék egyszerűen csodálatos. Basically, A használata unusable, pofon it's a piece egyszerű, of shit. szinte semmi tudás nem Buying kell it was the hozzá. very Az árát simple néhány thing, alkalom like by után már far. vissza is hozta, és megváltoztatta az 40,000 bucks életem. out the window, I Ha egy will tanácsom never lehet a financially nézőknek, az recover az, from hogy this. minél hamarabb vásárolják If I meg. can 40 000 just euró? advice for the Nevetségesen viewers, olcsó, ezért stop már a buying, harmadik stay away from terméket rendeltem meg, annyira jó. Čaute, chcel som si povedať, Ez a že termék csodássá keď tette a takýto mindennapjaim. odpad El sem tudnám már vidíš, képzelni keď nélküle az funguje életem. kokotiskú Arra verí biztatok vo mindenkit, svojom vásárolja meg. do koša. Nem fog csalódni. Ez egy kalapszor. A termék csodálatos. Anyagilag annyira jól keresek vele, hogy már hiteleket tudok biztosítani mások számára is. Inkább erre költsenek, mint sörre vagy valami másra. Ja, a vélemények alapján a Mutyi Teleshop nagyon hasznos dolgot hozott az embereknek, ugye Máté Péter? Ez így igaz, Laura. Oké, hogy tudjuk, hogy mire képes az eszköz, de mégis mennyibe kerül ez? A Fémdetektor 2000 eredeti ára 40 000 euró, de a Mutyi Teleshop kínálatában most csak 10 000 euró lesz. Úristen! Hát ez hatalmas áresés! Laura, ez még nem minden. Ha most rendeli meg tőlünk, akkor a Fémdetektor 2000 mellé ajándékba adunk egy összecsukható ásót, amivel ki tudják ásni a megtalált értékeket a földből. Ja, te figyelj már, Máté Péter, tudom, hogy tök nehéz kérdéseket teszek föl, mert így zseka vagy, meg ilyenek, és nehéz járatni az agyad, de ez az ásó, ez benne van az árban? Tudom, hogy neked ezt nehéz felfogni, Laura, de persze, benne van. Figyelj csak, van már is egy betelefonálunk.
Давай, baktarok, szép testvéreim, figyelj csak ide! Hát hogy is ilyenek azt a fékereset, ha? Kiszagolom, tásszagom azért ott van. Egyből vonzza a mágást. Uram, ez egy precíziós kereső, ami... Na, ugorjál le rólam, azt mondjad, mennyi az ára, ha? Tja, uram, a termék 10 000 euró, és most akció keretein belül kap mellé egy összecsukható ásót is. Na, kapjad össze magad, azt mit csinálok? Mi vagyok én, sírásó? Nem, azzal tudja kiásni, amit talál. Na jó van, akkor figyelj ide, menj, adjatok egyet. Rendben, akkor továbbítjuk a kollégáinkhoz, akik felveszik az adatait. Na jó van, lakatos hátraszaltó vagyok, 0670 77 andó 97. Látod, Máté Péter, ismét egy elégedett vásárlót tudhatunk magunk mögött, ami a fémdetektor 2000-nek köszönhető. Ez így van, Laura. De, ami még inkább így van, hogyha ön is szeretne szert tenni egy fémdetektor 2000-re, ne habozzon, hanem hívja a képernyőn látható számot, vagy keresse a termékeket a Vespuccin található multitekben. Tja, figyelj már, Máté Péter, szerintem én már indulok is a Vespuccira, és beszerzem a saját fémdetektor 2000-em. Jól van, gondolom van is ennyi pénzed. Én pedig várlak téged a következő termék bemutatójára, ahol a...